Ez megoldhatatlan probléma. Futtassunk le egy szimulációt. Túl sok a változó, 1 évig tartana. Biztos csak nem vettük észre. Na, kezdjük előről. A filmet itt játsszák 7:20-kor, itt 7:40-kor, itt 8:10-kor és itt 8:45-kor. Jó, de ezeket a mozikat kizárhatjuk. Miért? Van digitális projektor és 20 csatornás surround hang. Igen, de nem lehet jégkását kapni. Pedig agresszív levélíró kampányt folytattam az ügyben. És mi van ezzel a multiplexel? Ott jók a székek. Csak gumicukrot kapni, medvecukrot nem. Nincs az a derék támasz, ami kárpótol. Legalább 1 óra, amíg eszünk, és nincs Sheldon támogatta étterem, Sheldon támogatta mozi közelében. Ehetnénk mozi után. Elfogadhatatlan. A késés miatt a munkaidőmre csúszna a holnapi bélműködése. Várj csak, itt van egy bolt, egy 7-Eleven. Becsempésztük a jégkrémet, ami majdnem jégkása, a kabátunk alatt, miután szépen megvacsoráztunk itt vagy itt. Hű, nem értem, hogy nem láttuk meg. Már elnézést, de melyik univerzumban jégkása a jégkrém? Ezért nem láttuk. Kész lennél nem precedens teremtő alapon egy vészhelyzeti jégkása jégkrém egyenlőség felállítására? Ó, Leonard, tudod, hogy nem tehetem. Jó, hát egy lehetőségünk maradt. Igen, nem látok más megoldást. Szia, Sheldon! Szia! Szevasz!